estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőket, ez a Szolnok Sport, a Szolnok Televízió hetente jelentkező sportmagazinja. A műsor elején kosárlabda. 11 ponttal győzött a Szolnoki Olajbányász csapata Zalaegerszegen a férfi kosárlabda bajnokság csütörtöki mérkőzésén. A piros-feketék végig vezetve magabiztosan gyűjtötték be harmadik szezonbéli győzelmüket. 30 perccel az eredetileg kiírt 18 óra után kezdődött a találkozó. A játékvezetői hármas ugyanis dugóba került az M7-es autópályán. Az elcsúszó kezdés a hazaiakat zavarta kevésbé, hiszen Ubilla és Johnson kosarainak köszönhetően 8-2-vel nyitottak. Gyorsan magához tért azonban az Olajbányász, hiszen az 5. percben egy Rudner tripla után már egál volt. Szoros volt a találkozó, de az első negyed végén, ha csak egy ponttal is, de a tiszapartiak vezettek. A második 10 perc elejét megnyomták a piros-feketék. Tucker és Jones is 3 pontos kosarat dobott, valamint Rudner is kiválóan célzott távolról. Az Olajbányász vezetett és a fél időre is megtartotta előnyét, 40-48 volt az állás. A térfélcsere után sok volt a bizonytalanság mind a két oldalon. Amikor az Ete megtörte a jeget, válaszul a Szolnok is. Jones és Rudner húzták a látogató szekerét, és egy Jones-Morent összjáték után tovább nőtt a különbség. A harmadik negyed végén már 13 ponttal vezettek a mieink. A záró felvonásban is magabiztos volt az Olajbányász, nem hagyta az egerszegieket zárkózni, és 11 ponttal 91-80-ra győzött. Boldog vagyok, mert a csapat végre úgy játszott, ahogy azt mi szeretnénk. Folytattuk azt az utat tovább, ami a Debrecen ellen végre sikerült. A legfontosabb az, hogy a védekezésünk összeállt, segítettünk egymásnak, jó volt a kommunikáció, és ami még ennél fontosabb, hogy csapatként játszottunk, és így sikerült megszereznünk egy nagyon fontos győzelmet. Sem támadásban, sem védekezésben nem azt csináltuk, nem azt hoztuk, amit szerettünk volna, amit megbeszéltünk. Hagytuk a Szolnoknak azt a játékot játszani támadásban, amit megbeszéltünk, hogy nem szabad ezt a gyors támadásokat, sok három pontost nem engedhettük volna, hogy ennyi dobjonak, és sajnos támadásban is lassan is, és körülményesen mozogtunk, és nem mozgattuk a labdát sem jól. Az Olajbányász mérlege ezzel pozitívba fordult, a csapat 3-2-vel áll a tabellán. 3-0-ra győzött és megszakította ellenfele 6 meccs óta tartó veretlenségi sorozatát a Szolnoki MÁV FC MB2-es labdarúgó csapata. A mieink a hétvégi fordulóban az Ajkát fogadták. Zöld és fekete szerelésben az Ajka együttese, kékfehérben pedig a Szolnoki MÁV FC csapata. Két labda is volt a pályán, most már csak egy van Soltész bedobása után. Van csúsztatás, és abból lövőhelyzet is lehet. Nagy István lőtte rá, azonban az levágódott, ez pedig Molnár Farkasnak kellett hárítania. Az első lövés a találkozón a harmadik percben. Mindenképpen figyelni kell az Ajka támadó szekciójára, mert bizony nagyon veszélyesek. A legtöbb gólt egyébként, szám szerint 8-at Nagy Mihály Krisztián lőtte az ajkai csapatból, aki most is ott van a kezdő csapatban. Egyébként 24 gólt lőttek, de itt most a Szolnok lőhet gólt. Nagy védés volt. Volent került helyzetbe. Jön vissza a labda, ez pedig szöglet. Hárman végig hátul Pap, Kovács és Szabó. Most utóbbi adott egy labdát Kotulának. Kotul elindul befelé. Utolsó pillanatban közben nyúltak, és akkor most figyelni kell, mert jönnek előre az ajkaiak, az pedig egy szép labdát vétel Nagy Mihály, akit az előbb említettem, hogy már 8 gólnál tart. Nagy, nincs meg a 9. gólja egyelőre. Nagyon veszélyes volt ez a helyzet. Két tagú a Szolnoki sorfal, Soltész ott hagyja. Marad a labda mögött Nagy. És ez még akár kapura is mehet. Kapura is megy bizony, Molnár Farkas. Szépen csinálják, jó labda kihozatal. Kotula. És jön a labda középre, Roxin el tudja fejelni. Sőt, még így jó Roxinnak. Roxin lő, jó lövés! És jó védés Horváttól. Molnár Farkas. Volent ugorhat. Nem ugrik. Roxin. Még mindig Roxin.
Most a beadás, ami jó is. Tóth, ott a gól! Tóth Benyámin, hát gyakorlatilag mondjuk ki a semmiből, megszerzi a vezetést a Szolnoki Máv FC-nek. 1-0 ezzel a 34. percben. Nagyon jó volt a beadás, és Tóth megnyúlt még a levegőben, hogy ezt el tudja érni, ezt a labdát fejjel. Elérte. 1-0. Rövidre sikerül kifejelni a Volantnek. Roxin pedig pörgeti tovább, és ebből lehet menni. Kotula. Át a túloldalra. Jól jön Szabónak. Lőhet is Szabó. El is lövi. Ott a második. Szabó Péter. Hát egy mintaszerű kontra után, ahogy Kotula oda tette Szabó lábára, és ahogy Szabó Péter futtából ellőtte, kilőtte a hosszút, az szanítani való. Papszilárd néz előre, Volant, senki körülötte átveheti. Szabó. Kotulának. Kotula megcsinálja egy az egyben. Megcsinálja, jön a beadás, Volant, az pedig egy védés Horváttól. Görgényi. Ő adja be, Lengyel Béla fordul rá, és Lengyel lövését Molnár Farkas Tamás könnyűszerrel védi. Roxin. Az szép. Az is jó, Volant, Zitzer. Ott lesz a harmadik, Volant, elviszi a kapus mellett, és Volant berúgja. Ott a harmadik Szolnoki gól az 50. percben. Volant Roland a gólszerző. 3-0. Nagy Mihály, Lengyel Béla, majd újra Nagy Mihály. Át a túloldalra. Soltész. Próbál cselezni, de nem jut beljebb. Kotuláról levágódik a labda, az pedig egy lövés, és Molnár Farkastól egy nagy védés. Az ismétlés pedig jócskán elkerüli a kaput. Az pedig egy gólhelyzet, ú, de nagyot hibázott Csizmadia. Szabó Rihárt kapja. Földi szépen tette tovább, Kotula. Az a beadása rossz, Volant! Pap. Szabó Péter nincs lesen. Szabó Péter jól érkezett a kapujából Horvát. Hát az kérdés, hogy belül vagy kívül érte a 16-os vonalán a labdához kézzel. A játékvezető nem fújt, úgyhogy ezek szerint kívül. És itt a mérkőzés vége. 3-0-ra legyőzi az Ajkát, és ezzel megszakítja az Ajka 6 meccs óta tartó veretlenségi sorozatát. A Szolnoki Máv FC, Tóth Benyámin és Szabó Péter az első fél időben talált be, Volant Roland pedig a másodikban. Így alakult ki a 3-0-ás végeredmény. Gratulálok a hazaiaknak, megérdemelten nyertek. Nem tudtuk megismételni azt a játékot, amit utóbbi hetekben nyújtottunk. Több bravúros eredményünk is volt. Ma viszont nagyon sok párharcot veszítettünk, és így azt kell, hogy mondjam, hogy megérdemelt a hazaiaknak a győzelme. Büszke vagyok a mai teljesítményre, azt gondolom, taktikusan jól játszott a csapatom, bár hozzáteszem, nyilván voltak a mérkőzésnek forduló pontjai, amiből úgy gondolom, hogy ma jól jöttünk ki. Tiszteletet parancsoló volt a mai vendégünk az Ajkai csapatnak az elmúlt 5 fordulóban nyújtott teljesítménye, éppen ezért természetesen nagyon fel kellett belőlük készülnünk. Valóban én is úgy gondolom és úgy érzem, hogy megérdemelten tudtunk ma nyerni. Büszke vagyok arra, hogy ismét egy saját nevelésű fiút tudtunk becserélni, tehát bemutatkozott az NB2-be a Kurdics Levi. Tehát gyűlnek ezek a percek a saját nevelésű fiataljaink mögött, és valahogy azt gondolom, ez egy nagyon fontos lépés a klubunk, illetve a NB2-es bajnokságban, mert talán egy picit tudjuk stabilizálni a helyzetünket. Az elmúlt fordulókban ez megtörtént, de pontokban nem jelentkezett. Folytatnunk kell a munkát. Sok sikert kívánok én is a
az ajkaiaknak, és remélem, hogy tudjuk ezt a sorozatunkat most mi is folytatni. Meg szeretném köszönni, múltkor Békés Csabán elfelejtettem a szurkolóinknak a biztatását, közvetlenül mérkőzés után ezt elfelejtettem. Ott is, itt is nagyon jó volt hallani őket, remélhetőleg jövő vasárnap Kécsken is folytatjuk ezt az egymásra találást. Hazai pályán döntetlent játszott, idegenben viszont győzött a Szolnoki Dózsa férfi vízilabda csapata, így bejutott a legjobb négy közé a Magyar Kupában. A miaink a CETEF Egerrel találkoztak a párharcban, ami az összes mérkőzés közül a legszorosabb lett. Jól kezdte a meccset a Szolnok, hiszen Gavril Subotics két találatával nyitott a házigazda. Utána viszont nem nyílt tovább az olló, az egriek kezdtek el gólokat lőni és ki is egyenlítettek. 2-2 után viszont jött egy 4 perces kiállítás. A vendégek Lassisát Vlahopulost állították ki, és büntetőből kialakult az első 8 perc 3-2-es végeredménye. A folytatásban újra két gólosra növelt előnyét a forban játszó Dózsa, de utána homokszemcse került a gépezetbe, amit az egriek ki is használtak. Előbb egalizáltak, majd a vezetést is átvették. A félidőre azonban eltűnt az előnyük, 6-6-tal fordultak a felek. A harmadik negyed eleje a látogatóé volt, hiszen 2-0-val kezdtek, és két gólos előnyüket majdnem a negyed végéig tartották is. A végén viszont Subotics egy gólosra faragta a különbséget. A záró felvonás elején azonnal egalizált a Dózsa, de a vezetést mindig az Eger szerezte meg, így a miéink futottak az eredmény után. Az utolsó szó a tiszapartiaké volt, de az is az egalizálásra volt elég. Szolnok Eger 11-11. Ha szabad ilyet mondanom, hogyha néző lettem volna, azt mondtam, hogy uramisten, de jó meccs volt. Még tényleg élveztem is, nagyon vártam, mert egy nagyon erős csapattal találkoztunk, és ez volt az első olyan erő felmérő, ahol azt gondolom, hogy megmérhettük tényleg tisztán az Eger magát, hogy egy BL szintű csapat ellen hol tartunk. Most beszélhetek bármit, hiszen úgyis nem sokára folytatjuk, és szerintem, hogyha meg tudtuk volna tartani a két gólos előnyünket, ugyanezt gondolnám, mint az, hogy ez holnap fog eldőlni, mert látszott, hogy másfél perc alatt nincs semmi a két gólból, akkor mit gondoltunk volna a holnapi négy negyedre, hogyha két góllal megyünk haza. És nem akarok okoskodni, mert ilyenkor azt szokták mondani, hogy jaj, milyen jó, hogy X lett, mert ha kettővel nyerünk, akkor elkényelmesedünk, és azt gondoljuk, hogy megvan. Azért persze ez nem igaz. Illetve itt ül mellettem egy ember, akit nagyon tisztelek, egy nagyon jó edzőnek tartom, és még nem sikerült a csapattalommal ellene nyerni, ez most se sikerült. Nagyon-nagyon hiszek benne, hogy holnap fog. Úgyhogy gratulálok mindkét csapatnak, és holnap találkozom. Persze, egyetértek a Norbival, mert tényleg ez egy jó vízilabda mérkőzés volt, akárhogy nézünk. Na most... Tudnék nagyon sok mindent mondani, de mivel megint azt mondom, hogy forró fejjel inkább csak ilyen szokásos dolgokat tudok nektek mondani. Ami látszott a mérkőzésen, egy tényleg forduló pontja a meccsnek az volt, a kiállítás, a 4 perces, a brutalitás kiállítás volt, mert ilyenkor a csapat nagyon-nagyon oda kell figyelni, és ott nagyon fontos, hogy mentálisan, szépen, nyugodtan játszunk. Nekünk ez nem sikerült, mert zavarba hozott minket ezt az új szituáció, sőt, meg gól is kaptunk, úgyhogy többen voltunk a pályán. És ha ilyenkor, ha ez a 4 perc alatt kicsivel okosabbak vagyunk, akkor itt persze, hát nyertünk volna 1-2-vel, de azt is mondhatom, hogy akkor se biztos, mert nagyon jó, Norbi azt is mondod, hogy másfél perc alatt sima két góllal vissza tudtunk jönni a meccsben, úgyhogy bármiről beszélgetek, az a lényeg, hogy egy jó vízilabda mérkőzés volt, nagyon sok javítani való van, nem biztos, hogy időnk lesz. Holnap 4-kor már játszunk a visszavágott. Mondtam a csapatomnak a meccs előtt, hogy kicsit hát ilyen egyenes, kieses, oda-visszavágoz. Hát igen, két meccsből áll, nem csak egy meccs, úgyhogy holnap
újra vízbe kell szállni, és újra kell tisztán erőből keményen játszani, és megpróbálni Egert megverni idegenben. Természetesen nehez lesz, de azért vagyunk, azért csinálunk, azért dolgozunk. Nagyon nehéz meccsnek éreztem belülről fizikálisan, és amit én kiemelnék, hogy nagyon büszke vagyok a csapatra, hogy a 4 perces kiállítás után abszolút magabiztosan, és mintha még jobban ilyen pluszt adott volna motivációt, hogy küzdöttünk egymásért, és amit bravúrnak érzek, hogy abban a 4 percben szerintem 2 fort úgy gyerekeztünk ki, hogy kapuig se jutott a labda. Pipi jól védett hátul, és visszattuk egymást, ami nagyon fontos így mostanság, úgyhogy nagyon várom a holnapit, és most egy kis pihenő. Először is szeretnék gratulálni az Egernek, mert nagyon jól játszottak, de a legnagyobb gratulációt a csapatunknak szeretném mondani, mivel ez egy nagy teljesítmény volt, hogy vissza tudtunk jönni ebből a 2 gólos hátrányból, és kicsit én is azt éreztem, hogy a Zsile mondta, hogy egy picit összezavart minket ez a 4 perces kiállítás, az, amilyen mérkőzést ez okozott. És hát ez is bizonyítja, hogy nem találkoztunk még ilyennel. Valószínűleg, hogyha másodjára történt volna, akkor sokkal jobban ki tudtuk volna használni, de hát ilyen a sport. Holnapra annyit tudnék mondani, hogy itt már szerintem nem azon fog múlni, hogy mennyit taktikázunk, mennyit beszélünk róla, rendezni kell a sorainkat, mindenki be fog ugrani, tiszta erőből hajtani fog úgy, ahogy ma. Szerintem ugyanilyen jó mérkőzés lesz, mint a mostani, és győzni szeretnénk. A hazai döntetlen után viszont Egerben győzött a Szolnok 10-8-ra, így bejutott a 4 közé. Ott van mellettük a Fradi, a Miskolc és az OSC is. Hazánkban elsőként Szolnokon rendeztek honvédelmi sportág választónapot. A reptárban a kiállított gépek árnyékában több sportágat is kipróbálhattak az érdeklődők. Sziklamászás, lövészet, vívás, cselgáncs és karate csak néhány sportág azok közül, amit megnézhettek az érdeklődők és ki is próbálhattak. Az egyik helyszínen a vívók mutatták be tudományukat, nem messze tőlük a búvárúszók standjánál lehetett érdeklődni. A karatékák és a cselgáncsosok a bemutatók során sem kímélték magukat, a falmászók pedig az emeletről ereszkedtek a mélybe. Az első honvédelmi sportágválasztó a reptárba csábította az érdeklődőket. Tavaly megalakult a Honvédelmi Sportszövetség, aminek az a célja, hogy 11 néhány sportágat a szárny alá vett, és gyakorlatilag ezekből alakítja meg és szervezi meg a maga sportágválasztóját. Egyik cél az, hogy a gyerekeket a sport felé terelje, a másik pedig nyilván a honvédelmi utánpótlásnak a megszervezése, illetve a kialakítása. A sportágok példaképei meséltek a fiataloknak életükről. Furgó Kálmán például a szolnoki karate 1976-os megalakulásáról. Rengetegen jöttek mindenfelé, itt is nagyon sokakkal kezdtem a Ligeti Általános Iskolába. Majd olyan sokan lettünk, hogy mégis meg kellett csinálni a sportszövetség összességét, majd megalakult a Magyar Karate Sportszövetség. Mondhatom azt is, hogy komolyak lettünk, maga az edzés is. Jó pár testnevelő tanár kezdte el a karatét, és mindazt, amit a testi neveléssel foglalkozni kellett, foglalkoztunk. B. Nagy Pál felidézte az új vívócsarnok átadását. Most volt, hát biztos tudjátok, nemrég az átadás, és hát ez egy nagy öröm számomra, hogy felújították, és így még több lehetőség van a fiataloknak itt a vívásra belépni és ottan gyakorolni. És drukkolok nekik nagyon, hogy minél több nagyon jó vívó legyen. A sportágok nagyjai mellett a fiatalok is készek voltak bemutatni tudásukat, a cselgáncsozók is igyekeztek megszerettetni másokkal is a sportágukat. 8 éve másodikos korom óta üzem a sportot. Hát több versenyen voltunk már külföldön is például, meg magyar bajnokságon. Mind a 4-en, akik itt vagyunk, dobogóra álltunk legutóbb, illetve diákolimpián is. Nagyon sokat számít, hogy az utánpótlás meglegyen egy sportágnak, és hát be tudjuk mutatni a sportot, ki is próbálhatják, és
ennyi igazából. Mi az, amivel igazán fel tudod hívni a figyelmét ennek a sportágnak a szépségeire? Hát vannak nagyon szép dobások, meg földharcban is rengeteg dolog van, amit meg tudnak csinálni az ember. Miért érdemes ezt választani? Karban tartja az embert, a sport ugye, meg nagyon jók a versenyek is. Igazi extrém sportnak számít a fal és sziklamászás. Hétvégén egy emeletnyit lehetett ereszkedni, és bizony, ez is adrenalin növelőnek bizonyult. Jó volt, csak egy kicsit féltem, amikor elindultunk. A magasságtól kellett félni? Mitől féltél? Igen, a magasságtól. Meg nem nagyon láttam a matracot azért is. Na de azért tudtad, hogy biztonságban vagy. Lesz belőled hegymászó, sziklamászó? Hát csak a tesóm jár, ő falat mászni, én nem. A lövészet elsősorban a fiúk körében volt népszerű. Nagyon oda kell figyelni a célzásra, oda kell koncentrálni a beállásnál is, oda kell figyelni. Kedvem szottyant eljönni ide, úgy megnézni, hogy milyen sportokat lehet itt megtalálni, úgy a sportág választon, mert én már sportolok úgy. Én már birkózok, már úgy 9 éve. És egyébként mi az, amit kipróbáltál? Mi a vélemény a többi sportágról? Hát úgy igazából a vívást megnéztem, annyira azt nem az én sportomnak tűnik, mert ha nagyon belelendülök, akkor azért elég komolyan tudom venni, ha nagyon belelendülök. És hogy tetszett a lövészet? Azt tetszett igazából, csak még hát úgy egyszer-kétszer lőttem úgy, hát úgy légpuskával, így... Hát én szuvenírre nagyon nem lőttem, de úgy tetszik igazából nekem. A sportág választó célja, hogy bemutassa és megszerettesse a sportágokat, sőt, ha lehet, biztosítsa is az utánpótlást. Itt állok körülbelül 10 perce, és legalább 4-5-en már jelentkeztek arra, hogy keresik a városi lövészklubot, szeretnének lőni, és ez egy nagyon-nagyon jó propaganda, vagy promo arra, hogy itt ezek a fiatal, 8-10 éves korú gyerekek, akik a számítógép mellől esetleg még elhúzhatóak és jó irányba irányíthatóak. Az első sportág választót a tervek szerint több is követi majd, és nem csak Szolnokon, országszerte. Az országos szabadidős fallabda bajnokság egyik helyszíne a Tiszaligeti pálya volt. Az országos megmérettetés negyedik fordulójából a döntőbe az első 6 férfi és a női versenyző juthatott tovább. A népszerű fallabda nem csak a városból, hanem a környékről is vonzotta a játékosokat. 10. alkalommal indították útjára az országos szabadidős squash bajnokságot. Szolnok, mint helyszín, most csatlakozott a sorozathoz. A 2019-es évad 4. állomása volt a Tiszaligeti fallabda pálya, ahol férfi és női kategóriában is pályára léptek a versenyzők. A rutinos játékosok mellett a fiatalok is ütőt ragadtak. Tóth Levente másfél éve fallabdázik, gyors, taktikás, bár ez nem mindig elég. Az volt a célom, hogy legalább egy szettet nyerjek. Hát elég nehéz volt, megizasztott elég durván. Mire kellett ügyelned most az ellenféllel szemben, illetve te mit próbáltál alkalmazni? Hát meg kellett próbálnom hátraütni, de ugye végén már fáradt voltam, ezért elég nehéz volt. Hát próbálkoztam mindenfélével, de nem mindig sikerült. Levente első ellenfele Szilágyi Lajos már 10 éve fallabdázik, 8 éve versenyszerűen. Fiatal srác, nagyon ügyes, talán egy éve játszik, úgyhogy ahhoz képest én úgy gondolom, hogy jól érzi a labdát. Azt javaslom neki, hogy próbáljon meg minél többet, minél intenzívebben játszani, és akkor utolér bennünket. Itt a rutin igazából szerintem sokat nem számít, főleg a taktika, kifigyelni a másiknak a gyengeségeit és a gyorsaság. A labda gyakorlatilag erről szól. Most, hogy az első szetten vagy az első játékon túl vagy, milyen reményekkel még a többiekkel szemben? Szóval most már azért jönnek a kemény ellenfelek? Hát úgy gondolom, én még senkivel nem játszottam itt, gyakorlatilag ismeretlen a terep ellenfelek szintjén. Hát reméljük, egy jó küzdelmes mérkőzés lesz, majd látjuk, lesz, ami lesz. Szegedről, Ceglédről, Kecskemétről is érkeztek sportolók. Kis István Kiskunfélegyházán játszik, Szolnokon nem először lépett pályára. A legelső meccsen nem ezt mutattam, 2-0-ra kikaptam, de hát már kicsit öregecske vagyok, úgyhogy be kell melegedni. Tehát olyan 20 perc, fél óra, mire bemelegszem, és itt meg két nyercetre játszunk, nekem ez most nem jött be.
bemelegettem a végére, csak kevés volt, mert 2-0-nál abba hagytuk. Na de aztán jön a folytatás, hogyha ez a melegség megmarad, akkor nem lesz gond? Taktika, gyorsaság, állóképesség? Mi az, ami az erősséged, amire nagyon oda kell figyelned? Hát az állóképesség nem árt, a fiatalok ebben előnyben vannak, főleg a rutin. Az embernek 11 év alatt beleáll a kezébe az ütés, és akkor meg tudja ütni az élbe, tehát ugye a sarokba, élbe kell a labdát ütni alapvetően. Ezt, ha belemegy az ember kezébe, akkor ez magától jön, olyan, mint a biciklizés. De azért a fiatalokkal meggyűlik a baj. A lányoknál is ott voltak a rutinos játékosok, Matus Niki, Cseh Ágnes, és a kezdők, mint például Terenyi Nikoletta. Eddig jól sikerült a verseny, még nem hozom a formát, mert izgulok, de ez minden verseny, így van, szóval mind a ketten izgulunk egyébként. Végig én vezettem, igen, de sokkal régebb óta játszom, mint az első partner, úgyhogy ez emiatt volt. Rutin volt az igazából, ami most győzedelmeskedett? Hát ő jobban játszik, az biztos, ő régebb óta játszik, én még csak fél éve kezdtem. Mi az, ami megfogott ennél a sportnál? Hát tetszik a egész. A kiélezett mérkőzések nagy izgalmakat hoztak. A játékosok csoportmérkőzésekkel kezdtek, majd rájátszós meccsekkel döntötték el a sorrendet. Igyekszünk minden évben 2-3 versenyt úgymond már hagyományosan megrendezni, mint a Mikulás Kupa, tavasszal is szoktunk versenyt rendezni, illetve most igyekszünk ezekbe az országos rendezvényekbe becsatlakozni, mint helyszín, ami eddig kimaradt, de ezt tavaly elkezdtük. A Decathlonnak is van egy országos verseny, abban is csatlakoztunk, ott is idén helyszín részt veszünk. A márciusi országos döntőre férfiaknál és nőknél is a legjobb 6 játékos jutott tovább. Kolléganőnk is részt vett ezen a bajnokságon, Matus Nikolett, akinek innen is szívből gratulálunk, ugyanis bronzérmet szerzett ezen a megmérettetésen, és ott lesz majd ő is az országos döntőben, az egész szerkesztőség szurkol majd neki. Kedves nézőink, a Szolnok Sportba pedig ennyi fért, én egy hét múlva ismételten várom önöket, most valamennyi munkatársam nevében köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! A Szolnok Sportot támogatta a Stadler Trains Magyarország Kft.